különböző korokban átélni a repülést, és még a földről sem kell elemelkedni? Ezt nyújtja az Aeropark. Tartsatok velünk Közép-Kelet-Európa legjobb repülőmúzeumába, és ígérem, nem fogtok unatkozni. Amikor a Liszt Ferenc repülőtérre igyekszünk, talán fel sem tűnnek a szomszédban sorakozó óriás gépek, pedig az élmény nagyobb, mint egy hétköznapi fapadosra szállni. Első delikvensünk az Il-18-as szovjet csoda. A korszakalkotó óriás gép a malév mára elfeledett logójával 300 km/órát vert kortársaira, így 600-zal hasította az eget. Olyan technikai újdonságokat képviselt, ami az 50-es évekbeli brüsszeli világkiállításon aranyérmet hozott a vasmadárnak. 1960-ban érkezett meg a Malévhez, és egy korszaknyitó repülőgépnek számított. Tulajdonképpen ez volt az akkori leggyorsabb, meg az addigi leggyorsabb és legnagyobb repülőgép. És hát ő bizony már 100 utast el tudott szállítani, utasszállításban kezdte a karrierjét. Ő volt sokáig a nagy gép, mert addig a Malév ilyen 30, maximum 35 fős repülőgépekkel dolgozott. 60-as években mennyire volt előre haladott a polgári repülés, mennyire gyakran? Nagyon meglepődnek ezen sokan, mert hogy a 60-as évek közepén egy ilyen géppel sikerült teljesíteni az első olyan utat, ami az Egyenlítőtől délre vezetett. Akkoriban az egy kormányjárat volt, és később már a 70-es években Malév gépek rendszeresen megfordultak, ilyen Il-18-asok az Egyenlítőtől délre, amikor árut szállítottak különféle helyekre, a leggyakrabban egyébként Naposcsibét. Még nem a szokványos, kicsit le kell hajolni beszálláskor, nem olyan, mint egy mai nagy gépen így ebből a szempontból. Ülések itt már nincsenek. Itt már nincsenek, hiszen ugye ez a repülőgép is kargó üzemmódban fejezte be a pályafutását, 60-as évek elejéről beszélünk, és pár évvel később a Malév az belépett a jet korszakba, amikor megjöttek a 234-esek, és azért sugárhajtású repülőgéppel járatot teljesíteni az rang volt, sokkal gyorsabb is volt a 34-es, úgyhogy az Il-18-as viszonylag hamar kiszorult az utasszállításból, de annál nagyobb szerepet kapott a kargójáratokat illetően, és hát rengeteg helyen megfordultak ezzel a pilóták. Valóban a legkalandosabb repülések azok voltak, amikor Vietnámba vittek segélyszállítmányokat, vagy a Szaharát kellett átrepülni, és ugye itt van egy kis ízelítő abból, hogy mi mindent vittek a Babetta motortól kezdve a bábolnai csirkeszállítmányokon át mindent. Konkrétan így mentek a Naposcsibék. Ha jól emlékszem, talán a rekorder kapitány, akinek a legtöbb utasa volt, a 120 ezer Naposcsibe. És ha belegondolunk, hogy akkoriban ott a hőskorban milyen feladatokkal kellett megküzdeniük a személyzeteknek, mai fejjel ez elképzelhetetlen. Amikor mentek például Angolába, vagy bárhová a világban, a kapitány kapott, 70-es évekről beszélünk, 20-25 ezer dollárt egy kazettában, vagy egy táskában, és ő neki kellett a repülést, meg egyáltalán az utat úgy menedzselni, hogy az a pénz kitartson a végéig. Ő fizette a repülőtéri illetéket, intézte a szállodát, a transfert, bármilyen fölmerülő költséget. Ilyen önellátó pilóta volt a ma már sétákat vezető Tamás is, aki szerint valós veszély leselkedett rájuk. Nem félt, hogy ellopják a pénzt? Nem úgy féltem, hanem mégis történt, hogy az egyik kollégámtól ellopták Teheránba a pénzt. Ezek után hát a cég akkor úgy oldotta meg, hogy adott nekünk egy kis páncélkazettát, és abba vittük a pénzt. De most innentől kezdve bárki el akarta lopni a pénzt, tudta, hogy hol van a pénz, akinek a kezében volt a páncélkazetta. Én akkor téged meg is kínálok a kapitánynak a helyével. Köszönöm szépen, megtisztelő. És itt azért jóval nagyobb személyzetre volt szükség a repülőgép kiszolgálásához. Volt egy kapitány, egy másodpilóta, vagy ahogy ugye ma mondjuk első tiszt. Itt volt középen a fedélzeti mérnök, egy navigátor, és még rádiós is volt velük, meg néha utazószerelő. Ezeket a régi analóg pilóta fülkéket szokták viccesen órásboltnak nevezni, mert hogy tényleg annyiféle kijelző van. Ezt a gépet úgy rendesen fogni kellett, tartani kellett, vezetni kellett. Akkor itt azért folyamatosan jelen kellett lenni, koncentrálni, nem úgy, mint a mai gépeken. Nagyon jelen kellett lenni, persze ő rajta is volt robotpilóta. Na meg ez a fura távcső, amin keresztül a zivatarfelhőket figyelték a pilóták. De ezt használták lefelé fordítva a Szahara fölött is, ahol, mivel nem volt földi irányítás, a domborzati vonalakat nézegetve keveredtek ki a sivatagból.
Nyári vagy téli gumi? Gyakori kérdés a reptérlátogatáson is, erre mindig azt a példát szoktam mondani, hogy mi van akkor, hogyha Malagából Izlandra vagy Skandinávia északi részére megy a repülőgép, nincs téli meg nyári gumi. Leszállás számtól függ, meg attól is, hogy hányszor sikerül puhán földet érni, hányszor sikerül keményebben földet érni, mondjuk oldalszeles időben, illetve hogy hányszor ér földet a repülőgép forró betorra, nedves betorra, hogy mennyi gumi ég le a kerekekről. Egyébként a mai gépeken ez olyan 40-50 dekától 16 kilóig is elmehet. A 16 kiló az a Jumbo-ra vonatkozik, a világ egyik legnagyobb repülőgépére. Körülbelül olyan 2 hét és 2 hónap között van a guminak az időtartama, amíg nem kopik annyi róla, így van, így van. És hát ezt a hatalmas szerkezetet be kellett húzni így az van. Ő kis házába, itt bele is kukkanthatunk. Hát ez most ugye olyan, mintha egy felszállás előtti körbejárást csinálnánk, mint a pilóták. Ugye ők is annak idején ide benéztek. Ha ez itt megsérült, akkor aztán baj volt, mert nem lehetett behúzni. Akkor nem lehetett behúzni, és ilyenkor visszatérés következett, ami nem feltétlenül a kényszerleszállás, hanem ezt visszaszállásnak hívjuk. A hatalmas repülők azonban nem tudnak csak úgy ki- és beparkolni a reptereken. Mozgatni kell őket, amihez szintén gigászi teljesítmény szükséges. Ez a futurisztikus jármű mellettünk, nekem az Alien filmek jutnak eszembe, de hát kinek mi? Tudod, mennyire ráhibáztál? Tényleg? Egy ilyen vontató adta az alapját a bolygó neve Halál, amikor a végén Sigourney Weaver ott az űrállomáson elkezd tombolni és fölvenni a harcot az űrlénnyel. Ilyen vontató volt az alapja, hát, hogy annyira beletrapáltál. Ez alapvetően egy pushback traktor, egy repülőgép vontató, aminek két funkciója szokott lenni. Ugye egyrészt, amikor épület közeli állóhelyre parkol be egy repülőgép, azonnan ugyan el tudna tolatni a saját hajtóműveivel, a sugárfordítójával, csak elfújna maga elől mindent a repülőgép. Plusz azért a pilóta nem nagyon lát hátra, és egy 70 millió dollár értékű repülőgéppel ilyen szűk helyeken hasonló manővereket végrehajtani nem lenne túl szerencsés. Az a biztonságosabb, hogyha ilyen repülőgép vontatókkal hátratoljuk a repülőgépet, ugye amikor már ki van fordítva a gurulóútra, akkor indítanak hajtóművet. A hollywoodi rendező zseni Ridley Scott valószínűleg nem véletlenül jelölte ki Alien biztos űrautónak a brutális vontatógépet. A jármű maga a nyers erő. Két dízelmotorja 800 lóerőt képes leadni, így 400 tonna fölötti repülőket is vígan elhúz. És persze nincs az az Isten, hogy ki ne próbáljam a világ egyik legmenőbb járkányát. Betesszük előre, fokozatot váltunk, és már csak a gáz. Ha el is indultunk, idáig viszonylag egyszerű volt, de ezt nyomni kell rendesen. Hú, hát azért nem egy babetta. Akár menet közben is, vagy álló helyzetben is, akkor fel tudod emelni a fülket. Aha, és akkor most így felemelheted? Igen, nyom folyamatosan. Egészen más. Olyan, mint egy terrautóba átültünk volna. Jó, azért most így meg akarunk állni, akkor azért elég jól fog a fél. Teljesen odáig vagyok ennek a helikopternek a formájáért, aminek ráadásul az a neve, hogy kukacbombázó. Ez a BECE neve, a hivatalosan Kamov 26-os, és hát ő a magyar mezőgazdasági repülésben hosszú-hosszú évtizedeken át, nagyjából a 60-as évek végétől meghatározó volt. Maga a helikopter egyébként egy multifunkciós eszköz, tehát azon túl, hogy ő permetezni tudott, erre föl lehetett tenni utaskabint, volt, ahol mentőhelikopterként használták, két hordággyal hátul a kabinban, lehetett vele terhet emelni. Ezek nem nagy magasságon, hanem 2-3 méteres magasságon hasítottak a repceföldek, a búzatáblák fölött. Kellett az erő ahhoz, hogy amikor erdősáv volt a föld végén, és egy ilyen legyező formát kellett csinálni, hogy visszaforduljon a helikopter a következő sávra, a következő szakaszra, akkor azért a kellő tartalék meg legyen a motorban, meg a rotorokban.
Ide lehetett az úgynevezett puttonyt felrakni, amiben a növényvédőszer volt, de egyébként itt vannak azok a helyek, ahová például az utaskabint lehetett fölfogadni, és akkor 6 fővel lehetett sétarepülni menni, ha éppenséggel arról volt szó, de Oroszországban repterek környékén ezt használtak ilyen ráhordójáratként, hogy a belvárosból vagy a város valamelyik pontjáról a repülőtérre közvetlenül a gép mellé kivitték az arra fölkent és arra jogosult utasokat. Sétánk során hamar feltűnt, hogy egy repülőtéren minden sokkal, de sokkal nagyobb a normálisnál. Mondhatni, ez a hely a járművek Jurassic Parkja. Azt hiszem, az Aeropark legnagyobb kereke mellett állhatok itt, és egy kicsit távolabb lépek, hát akkor maga a tulajdonosa a jármű is, hát van egy ilyen hadihajó jellege. Ez egy tűzoltóautó. Repülőtéri tűzoltóautó, ez nagyon fontos hozzátenni, mert ugye a reptéren minden egészen más léptékek szerint működik, és hát eleve van egy nagyon futurisztikus formája. 80-as években ő képviselte a nyugati technikát itt a repülőtéren, Ausztriában készült, és Simba az ő beceneve. Nagyjából 40 tonnáról beszélhetünk, 12 000 liter vizet tud szállítani, és ezt a 12 000 liter vizet, ha kell, akkor körülbelül 2 perc alatt kijuttatja a célterületre. Megnézzük bentről? Nézzük. Már az ajtó is egy kicsit ilyen űrjárművesen nyílik. Aszta! Jó nagyot kell lépni, parancsolj! Óriási szélvédője van ennek a gépnek. Hát ugye muszáj volt, hogyha beavatkozás volt, akkor jól kilásson a tűzoltó. Akár innen bentről is lehetett vezérelni a fenti nagy habvízágyút. Tehát innen, mint egy vadász gépben, itt lőtt a így van. Sofőr lehetett a vízágyúval. Lehetett állítani sugárképet, aztán hogy mennyire emelje ki az ágyút, és hogyha légijárműről beszélünk, akkor ott alapvetően nem vízzel történik az oltás, hanem habbal. Na, akkor jön az igazi képessége az autónak, mert az aránytól függően ez a jármű akár ilyen 40 000 liter habot is képes előállítani. Ez mind nagyon érdekes, de én inkább arra a dologra voltam kíváncsi, amire minden 10 év alatti. Igen, nyomta szirénát. Most kigyulladt egy repülőgép, és azonnal akcióba lendült. És akkor addig szirénázik? Azt is lehet, így van. Vagy amit a gyerekek a legjobban szeretnek, innentől már lehet változtatni a hangsávokat. Hát innen nem lehetne kirángatni a gyerekeket. Nem is tudjuk. De ugorjunk egy kicsit vissza a múltba, a Humphrey Bogart filmek korszakába. Hiszik vagy sem, ezzel a meredeken döntött géppel még a Balatonra is leruczanhattak a magyarok. Ismét egy ilyen történelmi filmben érezhetjük magunkat. Szeretik is a filmesek, sokszor díszlet ez a repülőgép. Hát egyből a 40-es évekbe csöppenünk, amint beléptünk az ajtón. Szerintem mondani, hogy ez már egy igazán régi kor. És ez abszolút az az időszak, amikor elindult a Malév. 1946-ról beszélünk, csak akkor még ugye nem Malévnek hívták a légitársaságot, hanem Maszovletnek, egy magyar-szovjet vegyes vállalat volt, és ilyen likettes gépekkel indult el a belföldi forgalom. Azért ezeket a foteleket érdemes megnézni, nem feltétlenül a mai gépeknek a hangulatát árasztja. Annyira ez az otthoni hangulat, kényelem, kényelmes, bőrkarfa, és rugózás. Az volt a másik nagyon-nagyon izgalmas, hogy ezek a gépek hosszú-hosszú évtizedeken keresztül összekötötték a vidéki nagyvárosokat Budapesttel. Volt járat Nyíregyházára, Miskolcra, Debrecenbe, Békés Csabára, Szegedre. Szerettem volna akkor élni, amikor én így mehetek rá Békés Csabára. Ez egy és az is egy kevésbé ismert dolog, hogy jó, persze minden relatív, hogy mikor mi számított drágának, de miniszteri rendelet szabályozta, hogy ezekre a belföldi járatokra nem kerülhet többe a repülőjegy, mint egy első osztályú vonatjegy plusz 20%. És természetesen kilométer alapú elszámolás történt, ugyanúgy, mint a vasútnál. És a II. Világháború után azért kellett viszonylag gyorsan ezeket a belföldi járatokat újraindítani, mert ezersebből vérzett az országnak a közlekedési vérkeringése. Akadoztak a vonatok, úthálózat nem nagyon volt, és valahogyan fönn kellett tartani a vérkeringést. És azon túl, hogy ezek a gépek utasokat szállítottak, a másik ilyen csoda velük kapcsolatban az volt, hogyha tudták, hogy a délutáni nyíregyházi járaton 20 helyett csak 5 utas lesz,
akkor szóltak a nyírségi TSZ-eknek, hogy nem tudom, 300 kiló almát föl lehet tenni a repülőgépre, és az pár órán belül itt volt a budapesti piacon. Kihasználták, hogy a miskolci babakocsi gyár fölrakhatott X babakocsit. Nyaralójáratok is indultak ezzel a nyári időszakban, Siófokra például. Most lesz 100 éve annak, hogy elindult az első ilyen belföldi járat Budapest és Siófok között, 1922 végén, 23 elején, hidroplánokkal. És azok a gépek a Dunáról szálltak fel, a Gellért szállónak a recepcióján lehetett jegyet vásárolni, kifáradtál a pontonhoz, és körülbelül 46 perc múlva Siófokon voltál, és a kikötőben landolt a repülőgép. Édes Istenem! Erre mondják, hogy a régi szép idők. Így van. A bombázóra hajazó és emiatt zsebrakétának is csúfolt 234-es izgalmas átmenetet jelentett a régi és a modern között. Például ilyen mózes kosárban utazhattak rajta a babák, miközben ez a gép, mivel nem volt sugárfordítója a lassításhoz, leszálláskor fékező ernyővel tudott megállni. Ezzel már az én édesapám egy generációja akár repülhetett is. 68-ban érkezett meg az első ilyen repülőgép a Maléphez, és azért volt ez egy nagyon fontos mérföldkő, hiszen itt már sugárhajtású gépről beszélhetünk. És hát ennek a gépnek a különlegessége, hogy üvegből van az orra. Így van, és ott egy külön munkahely volt, a navigátor ült legelől. Egyébként az egyik legjobb iroda szerintem a repülésben, ami ott lent található. Látják, ebbe a kis lyukba kell ide bemásznom, vagy kellett bemászni a navigátornak. Megvan ennek a technikája. Bár nem volt olyan régen, mégis nagyon réginek tűnik ez a fajta működési mód. Ő hangoltott rá a különféle adókra, amik az útvonalon el voltak helyezve, és folyamatosan egyeztetett a térkép alapján a pilótákkal, hogy mikor jön majd a következő forduló, mikor kell megkezdeni a süllyedést. Aztán a navigációs feladatokat a számítógép vette át, amivel megint szegényebb lett a világ. De ezt lehet, hogy csak a nosztalgia mondatja velem. Egy azonban biztos. A 20. századi repülőgépek igazi mesevilágot tárnak elénk, amiben jó elmerülni.